Na, szevasztok gyerekek! Május 17-e, 18-a van pünkösd, és most értünk el arra a pontra, hogy eljött a pergetés, eddig hordtuk a műlépes kereteket a családokba. Most a közeli ősz ilyen szépen meghordták. Hát itt látszik, még az utoljára beadott keretet nem építették ki teljesen, de szerintem a többi az elfogadható. Hát mondjuk a másik oldalában még ebbe is van. Úgyhogy most jön a méz pergetés. Hát tele vannak a keretek nagyjából. Na látjátok, ez a legfelső a méztér, alatta pedig el van választva anyaráccsal, hogy ide az anya ne tudjon feljönni és bepetézni ezekbe a keretekbe, hanem ebbe csak mézet hordjanak. Nézzétek, hogy csillog benne. Úgyhogy ez a lényeg az anyarácsnak. Másik oldala is tele van, és alig vannak rajta méhek is, pedig szöktetőt se használok. És jön a következő. Ez egy kicsit sötétebb lép, ezeket ilyenkor érdemes kicserélni, majd egy világosabb lépet építetni velük műlépből. És így néz ki a mézelvétel, megy a pergetőbe. Jön a következő. Ezt már szépen befették az 1/3-át, úgyhogy megérett a méz, lehet fedelezni. Ennyi. Amikor egy erős családot lerázok így a mézelvétel során a kaptár elé, utána így látszik, hogy húzódnak be a kaptárkijárón, meg van itt egy ilyen nagy fekete gumiszőnyeg, azon is így egy teljesen nagy hadat alkotnak, és ott alul másznak be kijárónyíláson keresztül. Így kell fedelező villával lefedelezni a mévias sejteket, hogy amit lefedtek, abból is ki tudjon folyni a mézecske. Alaposan mindenhol. Úgyhogy itt még lesz mit fedelezni. Fent van a raj, és megfogtam belőle az anyát.